Nos hát sziasztok srácok, itt vagyunk egy újabb videóval, és a mai videóban, amint láthatjátok itt fölöttem, a Bundesliga tabellát fogjuk megprediktálni, és ezt is még azelőtt veszem föl, mielőtt elkezdődött volna az egész Bundesliga. Azt se tudom mikor kezdődik, augusztus 22? 2, azt hiszem. És hát egy kicsit máshogy működik, mint a Premier League, amit már valószínűleg láthattatok. Mivel itt a meccsnapokat kell beprediktálni, hogy mennyi lesz az eredmény, és ez alapján jön ki a tabella. Nyilván nem fogunk végigmenni mind a 34-36 meccsnapon, hanem hát szépen megfogjuk, és egy-két fordulót végig tippelgetünk, és az alapján jön ki majd az eredményem. Úgyhogy szerintem, hoppá, itt már valamit beütöttem véletlen, szóval szerintem legyen az, hogy mondjuk 5 meccsnapot megprediktelünk, és az alapján majd meglátjuk. Kezdjük is el, mivel még hát egész sokáig fog tartani. Egy jó rangadóval kezdődik majd a bajnokság, úgy látom. Egy Bayern München Lipcse. Szerintem a Bayern München be fogja húzni, méghozzá nem is beszélek sokat, mert sokáig fog ez így is tartani. Szerintem 2-1-re a Bayern München megnyeri a találkozót. És akkor itt van egy Leverkusen Hoffenheim. A Leverkusennél is elfogult vagyok, de mondjuk azt, hogy a Leverkusen 3-0-ra bezsebeli ezt a mérkőzést. Utána a Frankfurt játszik a Werder Bremennel. Szerintem a Frankfurt nyerni fog, még hozzá 2-0-ra. A Brement meg tudja szorongatni, és le is tudja győzni. Freiburg-Augsburg, hát az alsóházzal nem vagyok tisztában az erőviszonyokkal, úgyhogy lehet, hogy röhögni fogtok, de én azt mondom, hogy ez egy 1-1-es döntetlen találkozó lesz. Heidenheim-Wolfsburg. Itt szerintem a Wolfsburg egy szép 1-0-át fog játszani. Itt kihagytam egyet, hoppá! Union Berlin, Stuttgart. Itt is legyen egy 2-1-es tipp. São Pauli, Borussia Dortmund, itt lehet egy 4-0-ás tipp. Mivel a São Pauli hát nem jó. Följutó, azt hiszem. Mainz, Köln. Hát itt megint elég érdekes dolgok sülhetnek ki. Legyen 1-1. És akkor itt van a Mönchengladbach a Hamburger SV ellen. Én 1-0-t mondok a Mönchengladbachnak. Úgyhogy akkor most itt látható az első forduló után a tippelt táblázat. És akkor gondolom itt kell tovább nyomni. Így van. Matchday 2. São Pauli Hamburger SV. Én azt mondom, hogy megnyerik 1-0-ra. Megnyerik 1-0-ra. Bízok a hamburgerbe, mert finom. De fogalmam sincs az erőviszonyokról, azt tudom, hogy ők följutók. Most röhögtök. Lipcse, Heidenheim. 3-0. Szerintem a Heidenheim is egy bénzsa csapat, bocsánat a Heidenheim szurkolóknak. Werder Bremen, hát szerintem a 2-0-ra elnáspángolja a Leverkusen. Stuttgart, Mönchengladbach. Szerintem egy 0-0-át fognak játszani. Gól nélküli döntetlen születik ezen a mérkőzésen szerintem. Hoffenheim, Frankfurt. Ez kicsit más predikció, mint az előző. Nem tudom, ezt tetszik-e nektek. Leírhatjátok, és akkor ez egy sorozat lehet, hogy megtippeljük, és akkor folytatjuk a többi matchday-jel. Értitek? Na mindegy, addig Hoffenheim, Frankfurt. Szerintem a Frankfurt 3-1-re legyőzi a Hoffenheimet, hát reménykedjünk benne, azért nem ilyen bénák. És hasonlóan fog cselekedni a Bayern München is 2-0-ás győzelemmel. A Wolfsburg és a Mainz találkozóján 1-0-as Wolfsburg győzelem lesz. Szerintem. Borussia Dortmund, Union Berlin egy 2-1-es predikcióval állok ki. És a Freiburg-Köln találkozón pedig
egy 1-1-es döntetlen fog születni. És akkor menjünk is a harmadik meccsnapra, mindegyik meccsnapon itt láthatjátok, hogy miket tippelgetek. Leverkusen-Frankfurt, na ez érdekes mérkőzés, szerintem Leverkusen 2-1-re behúzza a találkozót. Freiburg-Stuttgart, egy 1-0-os Freiburg győzelem lesz ebben, ezen helyzetben, és a Mainz-Lipcse meccsen 2-0-os Lipcse győzelem várható. Mind valami időjárás jelentő, úgy mondom. Wolfsburg-Köln meccsen szerintem 1-1 lesz. Jó, Wolfsburg itt elveszti hát a veretlenségét, vagyis hát a csak győzelmi szériáját, nem tudom ezt hogyan mondják. Union Berlin-Hoffenheim, szerintem a Berlin 2-0-ra is győzni tud. Heidenheim, Dortmund egy 3-0-ás győzelemmel rajtól. Bayern, Hamburger. 4-1. Én azt tippelem. São Pauli, Augsburg egy 1-0-t behúz. Így is van. Borussia Mönchengladbach, Werder Bremen. Én most 2-2-es merész tippet bevállalok itt. Úgyhogy szerintem ez lesz. És akkor a negyedik meccsnap. Majd meglátjuk, mennyit fogunk itt megpredikteni. Lehet lesz az 10 is. És akkor az alapján jön ki a végeredmény. Stuttgart São Pauli 2-0. Jó, legyen 2-1, na. A São Pauli szurkolók ne sírjanak a sarokba. Freiburg Werder Bremen 1-1. Én azt mondom. Augsburg Mainz. Érdekes. Legyen 0-0. Gagyi meccs, nem jó. Hoffenheim Bayern München. Ez egy 3-1-es találkozó lesz. Így is van. Hamburger, Heidenheim. 1-0 Heidenheimnek. Meg fogja itten szorongatni. Ott is van Heidenheim. Oké. Köln-Lipcse. 2-0 a Lipcsének. Én azt mondom, nem vagyok tisztában még mindig az erőviszonyokkal, ezt sokszor hangsúlyozom. Frankfurt, Union Berlin 2-1. Szerintem Leverkusen, Mönchengladbach, erre is mondjunk egy 3-1-et. Oké. Borussia Dortmund, Wolfsburg pedig nem lesz más, mint 2-0. 2-0. Úgyhogy így megyünk az 5. meccsnapra. Werder Bremen, Bayern München, szerintem egy Bayern München 3-1-es győzelem simán kinézőben van. Mainz, Borussia Dortmund, szerintem egy 1-0. Ja, itt most nem lesz 2-0. Itt most nem lesz nagy győzelem, de azért lesz győzelem. Közben a Lipcse egy 1-et fog játszani Wolfsburggal, São Pauli pedig jó kikap Leverkusentől 4-0-ra. Heidenheim, Augsburg 2-0 legyen az Augsburgnak. Mönchengladbach, Frankfurt 2-1. Freiburg, Hoffenheim legyen 1-0 a Freiburgnak. Köln, Stuttgart 1-0. Ez így jó. Union Berlin, Hamburger pedig 2-0 lesz. És akkor így állunk az 5. meccsnapon. Még menjünk tovább, szerintem még belefér egy pár meccsnap. Például egy 10. És akkor 10 meccs után fogjuk eldönteni itt a dolgokat. Oldalt közben láthatjátok, nem az egész táblázatot, de azt is megmutatom. Így. Csak az első 11-et, de legalább azt látjátok, nem?
Leverkusen Union Berlin egy 2-1-es találkozó lesz a Leverkusen javára. Frankfurt Bayern München 1-0. 1-0. Borussia Dortmund Lipcse. Azt mondom, hogy 2-2. 2-2. Az egy szép meccs lenne. Bremen 1-0 legyőzi a São Paulit. 1-0. Igen. Stuttgart Heidenheim az egy 0-0 lesz. Gagyi. Mönchengladbach Freiburg, ez is döntetlen lesz. Sok lesz a döntetlen ebbe a fordulóba így, ha így haladunk, mert eddig már van 3. Ez egy 1-1 lesz. Augsburg Wolfsburg. A két 8 pontos csapat. De szerintem a Wolfsburg jobb, úgyhogy 1-0-át tippelünk nekik. Majd bejön sok a 0. Sok csapat nem rúg gólt, hát most ennyi baj legyen. Oké. Hoffenheim Köln. Köln 2-0-ra fog nyerni. Megint 0. Hamburger Mainz pedig 2-0 lesz. Itt is legyen már 0. Következő forduló a 7. Bayern München Borussia Dortmund. Ez érdekes. Szerintem a Dortmund meg tudja szorongatni a Bayern München, ugye 1-1-et mondok, 1-1-et mondok, 1-1 lesz, nem bírnak egymással egyszerűen. Itt pedig a Frankfurt 2-1-re fog győzedelmeskedni, mint ahogy 1-0-ra a Leverkusen is, aki ezzel átveszi ismét a vezetést a tabellán. A Lipcse 3-0-ra 3-0-ra bedarálja itt a Hamburgert, meg is eszi vacsorára. 1-0, 2-0-ra nyer a Wolfsburg, az Union Berlin pedig 1-0-ra nyer a Mönchengladbach ellen, mint ahogy a Hoffenheim is 1-0-ra nyer a São Pauli otthonában. A Heidenheim pedig kikap 2-0-ra a Werder Bremen-től, aki ezzel bekerül a látási viszonyokhoz. A Köln pedig 1-0-ra legyőzi az Augsburgot, ezzel megelőzi. Így mehetünk akkor a 8. meccsnapra, ahol a Freiburg 2-1-et játszik Leverkusennel. Frankfurt São Pauli. Szerintem megpünköljhetjük őket egy 4-0-val. A szép Dortmund Köln 2-1. 2-1. Az megint egy szép eredmény lenne. Werder Bremen Köln az 1-1 lesz. Vagy Berlin Stuttgart Mainz 2-1. Borussia Mönchengladbach Bayern München, az egy 3-1-es eredmény lesz. Nehéz a helyzet. Augsburg Lipcse az egy 1-1 lesz. Egész szép. Az Augsburgtól ez a bravúr. Hoffenheim Heidenheim az 1-1 lesz. Wolfsburg pedig 2-0-ra fölülmúlja Hamburgert, és akkor így megyünk is a 9. fordulóra. Bayern München Bayer Leverkusen. Szerintem 3-2-re a Bayern München nyer sajnos. Nem lehetek ennyire elfogult sajnos, mert ez azért eléggé gyanús. Mainz Werder Bremen. Legyen 0-0. Legyen 0-0. Jó. Lipcse 2-0 a Stuttgart ellen. Wolfsburg 3-0-ra megszórja Hoffenheimet. Augsburg Dortmund 1-0. Union Berlin Freiburg
az egy 2-2-es találkozó lesz, egy nagyon izgalmas meccsen. São Pauli Mönchengladbach 2-0. Frankfurt pedig 3-0-ra győzi le a Heidenheimet, Köln pedig 1-0-ra a hamburgerieket, és akkor jöhet is a 10. meccsnap, ahol is most már eldől a predikció. Heidenheim az ki fog szívni. Frankfurt 2-0-ra győzi le a Mainzet, a Freiburg 3-0-ra a São Paulit, a Bremen ki fog kapni 2-1-re a Wolfsburgtól, a Stuttgart-Augsburg meccs pedig 1-0-ra fog végződni. Mönchengladbach-Köln találkozó az egy jó izgalmas 0-0 lesz. Nagyon izgalmas lesz. Union Berlin-Bayern München az egy 3-1-es Bayern München győzelem lesz. Hoffenheim-Lipcse az is legyen egy 4-2, 4-1. Hamburger Dortmund, az pedig 3-0. És akkor, ha szeretnétek, hogy folytassam, akkor lájkoljátok minél többen ezt a videót, és az 5 lájkot elérjük egy nem tudom mennyi időn belül, majd meglátom, akkor lesz folytatás, hogy a 10. meccsnaptól még a 20-ig, utána meg a 30-ig, és nem tudom mennyi van még. Úgyhogy ha szeretnétek, hogy folytassam a 11. fordulóval, akkor jelezzétek egy lájkkal, iratkozzatok fel. Én Gergő lettem volna, remélem tetszett, és akkor a közben a predikciót pedig itt végig tekerem. Látjátok, itt vannak a kieső helyezettek. São Pauli 0, Hamburger az 17, Hoffenheim a kieső, Lipcse, Wolfsburg, Frankfurt, Dortmund, Leverkusen és a Bayern München lesz a bajnok 10 kör után. Ha szeretnétek, hogy folytassam, akkor mondom, jelezzétek egy lájkkal, subscribe buttont lent találjátok. Gergő voltam, ez a Vadbanda, és akkor szevasztok, srácok!